Thank you.
Vagy? Ki van itt? Ja, jó. Garai Gábor, bizalom. S ha 100-szor is becsapnak, s 1000-szer is csalódom abban, kinek életemet, mint a rózsát kitakartam, s ha épp az áll el, kit életemmel szereztem én, s ha tulajdon fiam tagad meg, és ha nem 30 ezüstért, de egy roncs garasért adnak el engem barátaim, s ha megsal a reménység, s ha kudarcaim térdre kényszerítenek, és elátkozom már, hogy megszülettem, s ha bosszút izlalja hála szíveiben. Ha rázalom kezükbe, akkor sem mondom, hogy nem érdemes. Akkor sem mondom, hogy nem érdemes hinni az emberben. Akkor sem mondom, hogy megélek magam is névtelen magányban, mert irgalmatlan az élet. De csöndes szóval eltűnődve mondom. Bizalmam sarki kitárult kapu, nem vehet rá lapatot a gyanú. Kibejár rajta bárki szabadon. Egy besúran csaló tiszteletére nem állítok őrséget 10 igaznak. Ki tegnap is a gyöngeségben mocskolt, mert tisztálkodva ma beszélhet újból. Ki 2 évű késsel jött ide ma, köszönhet volna tisztaöleléssel. Nem alangyirgalmat hirdetem. Nem hirdetek bocsánatot a rossznak, kegyelmet a hazugnak. Nem tudok mentséget a könnyes képmutatásra, s az öngyilkos szenvedést gyűlölöm, akár a nyers őrzés öröktámadását. De tudom, hogy bűneink mulandók, mint a mamut és az ősgyík, a múltba forrad a gyűlölet és a gyanakvás. Dühünk lehűl, csak szerelmünk örök. S hallandó gyalóságaink közt csupán maga az ember halhatatlan. Kiérelhetetlen gyötrelmei ellen irgalmas vár a bizalmából indul, és az önmagával vívott küzdelemben csak jósága szolgálhat menedékül. Garai Gábor Bizalom című versét Partanikő 3. B-osztályos tanuló mondta el. Most pedig
a búcsúztató következik. A harmadikosok nevében Boros Zsuzsanna harmadik C-osztályos tanuló búcsúzik a negyedikesektől, osztálytársának Szalai Gergelynek a beszédével. Kedves negyedikesek! Boldog már a véndiák, hallhattuk. Igen, egy év után megint eljött a pillanat, amikor ugyanolyan meghatottan nálunk itt, mint tavaly előtt és azelőtt, ahogy talán mindig álltak iskolaudvarokon diákok, végzősök és jövendő végzősök, rokonok, barátok, tanárok, és hallgatták a búcsúbeszédet, mint most ti, önök. Megint felcseperedett egy nemzedék, újabb osztályok fejezik be 4-5 évüket iskolánkat, és lépnek a nagybetűsbe. Már az életbe, tévedés ne essék. Ilyenkor illenik valami szépet, magasztosat és felemelőt mondanunk. A gond csak az, hogy mi sem tudunk nálatok sokkal többet a nagyvilágról, hisz ti vagytok az idősebbek, tehát elvileg a tapasztaltabbak is, nektek kéne tanácsokat osztogatni a jövőre nézve. Tehát az elkövetkezőkről nem tudok, és nem is érdemes beszélni. Úgyis csak utólag fog kiderülni, milyen volt a lesz. Ráadásul az elmúlt majd másfél évtizedben folyamatosan erre készítettek fel titeket, meglepetésről szó sem lehet. Érjen titeket állandó ATP molekula, másodfokú egyenlet, vagy akár azonosű pólón, egy kosutosnak egyikük sem jelenthet gondot. Nem hiába jár ide az ember, és lesz ez az iskola, akármekkora közhely, de igaz, a második otthona, mint például a B-nek a könyvtár. És most ezt a második otthon cserélitek fel egy újabb alma máterrel, remélhetőleg minél többen. Furcsa a helyzet. Egyrészt sajnáljuk azt, hogy jó néhány jellegzetes és nélkülözhetetlennek hitt arc eltűnik az iskolából, másrészt örülünk annak, hogy a legtöbben folytatják tanulmányaikat. Öregbítve ezzel iskolánk amúgy sem rossz hírét. Ráadásul reméljük, igazából tudjuk, de azért túl nagy szépjén hatnak, hogy a most ballagók sem felejtik el ezt a se nem kicsi, se nem szép, mégis szerethető épületet itt, Pesterzsébet szívében. Nem felejtjük el azokat az éveket, amikor kiskamaszból felnőtté értek egy családias hangulatú gimnázium óvószárnyai alatt. Nem felejtjük el azokat az órákat, amiket barátaikkal az épületben töltöttek a tanórákon kívül, nehogy Isten akár helyettük is, Kossuth napokon, filmklubban vagy más alkalmakkor. Nem felejtjük el, és ha egyszer akár nosztalgiából emlékeznek rá, ahogy máskor a katonai éveikre, mindenképp iskolánk elismerése lenne. Most tehát kiléptek a már említett nagybetűsbe, megint egy új, ismeretlen közegbe, mint 94-95-ben, mikor idejöttetek az általános iskola 8 éve után. Gondolom szokatlan lesz a nagyobb szabadság, ugyanakkor a biztosabb háttér hiánya, a vad és kíméletlen világ, ahol majd helyt kell állnotok, ráadásul saját felelősségre. Nem kívánom tovább húzni az időt, amit remélem senki nem vesz zokon, úgyhogy csak annyit kérni. Viselkedjetek a Kossuth nevéhez méltóan, és ha nem menne, hát mondjátok azt, hogy a Balgában végeztetek. Kéz és lábtörés, szervusztok! A negyedikesek búcsúbeszédét Szegő Dorina 4. C-osztályos tanuló mondja el. Kedves tanárok, szülők, vendégek, ballagó diáktársaim! Elérkezett hát ez a pillanat is. Május 15-e a ballagásunk napja. 4 év és 2 tannyelvű osztályok esetében 5 év kemény tanulás után befejezzük középiskolai tanulmányainkat, és határtalan önbizalommal tekintünk a felvételi és az érettségi vizsgák elé. Sokunk számára az 1999-es tanév jelenti az utolsó olyan évet, amikor még érvényes diákigazolvánnyal közlekedhetünk, és utolsó alkalommal koptatjuk az alma mater padjait, mert munkát vállalunk. Mindegy azonban, hogy új életünket valamely felsőoktatási intézményben vagy munkahelyünkön kezdjük meg, egyetlen dolog van, melynek fontosságához nem férhet kétség, hogy szeretetben éljünk, harmóniával önmagunkkal és